Hello everybody! Kis bejelentkezés. Bence, közben ő kurva jó el van a fékkarral. Mögötte a 100-as Bobetta. Meg a pofája. Kicsit kitakarja, mert nagy a bele, de vettem 100-as Bobettát. Közben nem bírom érivel, mert nincs kivel otthon csinálni, tehát fékkaron élvezkedik. Aztán valamit majd csinálni is kéne. Le kéne fújni a fékkarokat, fékeket felújítani, meg még kurva sok minden kell ez a Bobettához. Majd ha fújjuk a karokat, akkor tovább jelentkezek. Meg is volna. Hibátlan működik. Elő-hátul világít. És akarom meg is áll. Nagyon csodálatos. Figyeljetek, egyelőre ennyire erő. Csehszlovák technika nem mozdulja meg magát, még szímeringesen se.